Kedves testvéreink, kedves barátaink, akár itt helyben, akár az élő közvetítést, akár a felvételt nézve és hallgatva, szükségünk van Isten üzenetére, Isten biztatására. Mert lehet, hogy a mai napokban a testünk veszélyben van, de a lelkünk is. Sőt, talán azt lehet mondani, az még inkább. Hiszen ha a testünket egy kis kórokozó, egy vírus tönkre tudja tenni, sajnos a lelkünket is bántani és megfertőzni tudja egy kórokozó, ami a hitetlenség, a bűn, a gonoszság. És sajnos a szívünket tudja ez megfertőzni. Erről lesz ma szó és segítség Isten igéből. Máté evangéliuma 15. részének az első 20 versét szeretném felolvasni. Az ige olvasása után majd Őri Viki Tória testvérünket kérem, hogy jöjjön ki majd ide a mikrofonhoz és imádkozzon mindegyikünk nevében az ige hirdetése előtt. De előtte kérem, hogy álljunk föl és így kövessük majd Istenünk üzenetét. Máté evangéliuma 15. rész első versétől a 20. versig. Akkor farizeusok és írástudók mentek Jeruzsálemből Jézushoz, és ezt mondták: miért szegik meg tanítványaid a vének hagyományát? Amikor ugyanis étkeznek, nem mossák meg a kezüket. Ő így válaszolt nekik: és ti miért szegitek meg az Isten parancsolatát a ti hagyományotokért? Mert Isten ezt mondta: tiszteld apádat és anyádat, és ezt, aki gyalázza apját vagy anyját, halállal bűnhődjék. Ti pedig azt tanítjátok, hogy aki ezt mondja apjának vagy anyjának: áldozati ajándék az, amivel kötelességem volna téged megsegíteni, annak nem kell tisztelni az apját. Így tettétek érvénytelenné Isten igéjét a ti hagyományotokért. Képmutatók, helyesen profétált rólatok Ézsaiás: ez a nép ajkával tisztel engem, szíve azonban távol van tőlem. Pedig hiába tisztelnek engem, ha tanításként emberi parancsolatokat tanítanak. Ekkor odahívta a sokasságot, és így szólt hozzájuk: halljátok és értsétek meg! Nem azt teszi tisztátalanná az embert, ami bemegy a száján, hanem ami kijön a szájából. Azt teszi tisztátalanná az embert. Tanítványai ekkor hozzálépve megkérdezték tőle: tudod-e, hogy a farizeusok megbotránkoztak, amikor meghallották ezt a beszédet? Ő pedig így válaszolt: minden növényt, amelyet nem az én mennyei atyám ültetett, ki fognak gyomlálni. Hagyjátok őket, világtalanok, vak vezetői ők. Ha pedig vak vezet világtalant, mind a ketten gödörbe esnek. Péter ekkor ezt kérdezte: magyarázd meg nekünk az előbbi példázatot. Ő pedig így szólt: még mindig értetlenek vagytok? Nem gondoltok arra, hogy minden, ami bemegy a szájon, a gyomorba jut és az árnyékszékbe kerül? Ami azonban kijön a szájból, az a szívből származik, és azt teszi tisztátalanná az embert. Mert a szívből származnak a gonosz gondolatok, gyilkosságok, házasságtörések, paráznaságok, lopások, hamis tanúskodások és istenkáromlások. Ezek teszik tisztátalanná az embert. De az, hogy mosatlan kézzel eszik, nem teszi tisztátalanná az embert. Most pedig imádkozzunk, kérjünk áldást Istenünk igére. Atyám, az egész gyülekezet nevében jövünk hozzád. Köszönöm a ti tanításodat. Köszönöm azt, hogy meg szeretnél minket tisztítani, és hogy a figyelmünket most te rád irányítod, bármennyire is a körülmények, a járványnak a szele vagy félelme azt próbálná rólad elterelni a figyelmet, Uram. Köszönöm, hogy figyelhetünk rád is, és ezért könyörgöm, hogy most mindennyiunk szíve meg tudjon nálad tisztulni, meg tudjon nálad pihenni, és az aggodalmaktól teljesen meg tudjon tisztulni, Istenem.
hogy teljes mértékben a Te igédre tudjunk figyelni, hogy ahogy Te is mondtad, nem az a lényeg, hogy kívülről tiszták legyünk, hogy a kezünk tiszta legyen, hanem hogy a mi szívünk, lelkünk az tőled is Te általad, Jézus Krisztus vére által meg tudjon tisztulni, és mi ezért vagyunk itt, és a otthon a képernyők előtt, vagy az internet előtt is most ezért ülnek a testvéreink, hogy a Te megtisztító igédet hallják. Ezért most imádkozom, hogy Zsolt, pásztor testvérünk, a Te igédet tudja szólni, ami megtisztulás lehet mindannyiunk számára. Amen. Foglaljunk helyet, kedves testvéreink! Hát veszélyhelyzetet hirdetett ki kormányunk, és ez nem csak az ő szavuk, hiszen az egész világon, nem csak Európában egy ilyen különleges időszak lehetséges. Talán csak szüleinktől, nagyszüleinktől hallottunk háborús időszakokról, amikor hasonlóan nehéz helyzeteket éltek meg. Hála Istennek most nem emberi ellenfelek, ellenségek törtek ránk, de talán egy még nehezebb, egy apró, szemmel láthatatlan ellenség, egy kis vírus, ami sokkal kisebb, mint mi, és mégis nem csak a testünket, hanem országokat tud bezárni, leállítani. Egy nagyon-nagyon pici és láthatatlan kórokozó ellenség. Mit kell tennünk, mit tehetünk ebben az időszakban? Azt, hogy emlékeztetjük a szívünket, a lelkünket, hogy Istenünk nem hagyott el bennünket. Hogy ugyanúgy feladatunk van, és igazából az alapvető célunk ezen a földön semmit nem változott meg. Hogy Isten szeretetében tudjunk élni, őt ismerjük meg, imádjuk és magasztaljuk, és közben azokat az embereket, akik körülöttünk vannak, a felebarátainkat, a családtagjainkat is, Isten szeretetével tudjuk bátorítani és segíteni. Most van itt a helye annak az ígéretnek, az igének, amit Isten igében olvasunk, hogy nekünk Isten nem a félelemnek a lelkét adta. Isten nem azért jött el közénk, hogy a félelem úr legyen a szívünkben. Azt mondja, hogy nem az erő, a szeretet és a józanság lelkét. Itt van ennek az ideje, hogy Isten lelke által tudjunk helytállni. Erővel, szeretettel és józansággal. Igen, itt van a helye az erőnek, a lehetőségeinknek. Abban, amit mi tudunk esetleg segíteni. Akár csak szavakban, bátorításokban, vagy éppen tényleg fizikálisan, mert lesznek olyan helyzetben testvéreink, barátaink, ismerőseink, akiknek szüksége lesz a segítségünkre. És itt van a szeretet. Mert a szeretet diktálja azt, hogy vigyázzunk egymásra, és óvjuk egymást. Azzal a józansággal, amit megint csak az Istentől kaptunk. Semmilyen pánikot és félelmet nem szabad a szívünkhöz odaengedni. Nekünk a békességnek, a józanságnak és a szeretet embereinek kell lenni. Erre hívott téged és engem Jézus Krisztus. Az űrzavar közepette, amikor könnyen tudunk egymásnak esni. Ki miért, mit tesz, ki megy el vásárolni sokat, ki nem. Van ennek értelme, hogy mi még tovább szaporítsuk egymás terhét? Van most elég az életünkben. Arra van küldetésünk, hogy áldást adjunk tovább. Isten békességét, amit tőle kaptunk áldásként, az ő józanságát, az ő bölcsességét, és igen, akár itt, akár hazamegyünk, nagyon megfontoltak legyünk azzal, hogy mit és hogyan mondunk el. Úgyis mindegyikünket megkörnyékez majd az, hogy félelem szorítsa össze a szívünket. Tényleg olyan, mintha a szép napsütéses ragyó geget, ami életünket beárnyékolta volna a félelemnek a fellege. Ez ellen most nem tudunk mit tenni, mint ahogyan a felhőket sem tudjuk csak úgy elűzni az égről. Alkalmazkodunk hozzá, és közben is áldjuk az Urat, és tudjuk azt, hogy a felhők felett mindig süt a nap. Isten szeretete mindig ott van, most is az életünkben. De nem azért, hogy a szívembe is ez beköltözzen. Nagyon érdekes az az ige, az a Zsoltára
az 56. Zsoltárból, hogy igen, eljön az az idő, amikor a hitben élő embernek a szívében is a félelem megjelenik. Mi az, amit kimondhatunk ilyenkor? Ha félek is, benned bízom, Uram. Ha félek is, benned bízom. A félelem fölött van az mi a mennyei atyánk. A rettegés és a nehézségek fölött. És igen, arra hívott el, hogy pontosan tudjuk azt, hogy az ő kezében vagyunk. Miért? Talán azt hiszük, hogy ez túl van, ez a járvány, ez a világjárvány az Isten látókörén. Ő ne tudna erről, ne tudna arról, hogy nekünk milyen időszakot kell megélnünk. Pontosan addig fog tartani ez a járvány is, amíg az Isten megengedi. Még akkor is, hogyha ez nem feltétlen úgy van, hogy ő tervezte így. De igenis, az teljesen igaz, hogy mindezt azért engedi meg az életünkben, hogy figyelmeztessen bennünket. És a Biblia, Isten igéje világosan beszél arról, hogy ez egy jel, egy következő jel. Arra nézve is, hogy Jézus Krisztus visszajövetele, azok az események, amikről a Biblia beszél, mint végidőkről, közel vannak. Jézus maga mondta 2000 évvel ezelőtt, hogy fogtok hallani háborúkról, hatalmas háborúkról, betegségekről, járványokról, és ez még csak a vég kezdete. Nem ez az utolsó, amit át fogunk élni, ilyen világméretű problémákkal, járványokkal. És itt van az az ideje, hogy odafigyeljünk Istenünkre, aki nem csak a testünkről szeretne gondoskodni. Azt mondja, ne attól féljetek, aki a testeteket tönkre teheti, vagy elveheti akár így a testi életeteket. Ne attól, hanem odaforduljatok a mennyei atya felé, és őt tiszteljétek, őt féljétek, azzal a féltő szeretettel, félelemteljes szeretettel, amivel egy szülő felé fordul egy gyermek, aki az életünket meg tudja teljesen tartani. Hiszen Jézus Krisztus pont azért jött el, hogy nekünk örök életünk legyen, hogy ne csak ebben a földi életben reménykedjük. Mit gondolunk? Ha nem lenne Jézusunk, akkor tényleg egy ilyen járvány számunkra véget jelenthetné. Akkor tényleg el kéne bújnunk és félnünk kéne mindentől, de nem csak ettől, attól is, hogy kimenjünk az utcára, mert mi lesz velünk, ha meghalunk? Nincs tovább, de van. Jézus Krisztusban viszont van. Ez Istennek az örömhíre, hogy azért jött el, hogy velünk legyen, bennünk éljen, és ő őrizze meg az életünket. Van feladatod, van feladatunk. Az, hogy Istennek ezt a csodálatos szeretetét hordozzuk és képviseljük. Hogy ebben az időben te légy a béke, a józanság és a szeretet embere. Másokkal szemben is szükség lesz rá. A türelemnek az embere. Rengeteg türelmetlenség elő fog kerülni. És rengeteg nehézség is. Légy Isten embere, aki képviselheti a mennyei atyát, mert erre van most szükség, hogy úgymond, aki hitben járhat Istennel együtt, az tényleg ragyogni tudjon, mint sötétségben egy világító csillag. És közben egy különös nemzeti ünnepünk van. Nem sokszor élhettünk át ilyet. Amikor elmaradnak a nyilvános ünnepségek, és valahol most így a szívünkben tudunk ünnepelni. És erről is szólnunk kell, hiszen Istentől kapott ajándékunk a népünk. Ha másképp nem, a hited miatt kell így tekinteni rá. Hiszen azt, hogy hol születtél, kinek születtél, az az Istennek az ajándéka. Nem tőled van, nem te választottad. Ha pedig kaptad, hitáltal megértheted, hogy ez Istennek az ajándéka. Ezért van arra szükség is, hogy érezzem a felelősségemet a hazám, a népem iránt. Érezzem azt, hogy azért vagyok itt, és azért élek, hogy áldás lehessek. Nem vagyok kívülálló, hogy felülről tekintsek másokra, és így ítéljem meg. Nem azért élsz ebben a hazában, hogy ítéletet mondj mások felett, hanem azért, hogy áldás légy. Azért, hogy azt, amit te kaptál, azt befektesd. Hogy a legjobban kamatoztasd. Isten azért adta, hogy itt születhess.
itt élhess, hogy ehhez a nemzethez tartoz. Tőlem függ, tőled függ a környezetünknek a boldogsága és a boldogulása, hogy mennyit imádkozol a népedért, mennyit imádkozol a környezetedért, mennyire vagy kész engedelmeskedni az Istennek, hogy áldássá válj. Igenis szükségünk van. És amikor ünnepelünk, akkor ebben ezt ünnepeljük, mint Isten ajándékát, hogy itt lehetünk, itt élhetünk. És ez a feladat, még amíg élünk, adott a számunkra. Istennek más népei is vannak. Nem egyedül vagyunk a világon. Ezért olyan érdekes, hogy a hitben meg lehet találni, hogy egyszerre büszkék legyünk arra, hogy Isten mit adott nekünk, minek teremtett bennünket, és egyszerre alázatosnak lenni. Tudva az, hogy hol is a helyünk. Hogy nem vagyunk sem egyedül a világban, sem egyedül kiválasztottak, de Jézus Krisztusban viszont igen. És arra lettünk kiválasztva, hogy ahogy mi magunk áldást kaptunk, áldást örököltünk, ezt az áldást tudjuk tovább is adni. És igen, Jézus Krisztus most arról beszélt ebben az igében, Máté Evangélium a 15. részében, egy felvetésre, hogy mi is az igazán fontos az életünkben. Most a járvány idején talán aktuális is ez. Hiszen mindannyian érezzük, vagy így, vagy úgy, a veszélyhelyzetet. Kihat mindenkinek az életére. Nincs olyan, akinek az életét ne befolyásol, ne forgatná föl a mindennapi életet. És itt érezzük, hogy valamit tenni kell. Fontos a figyelem, az egészségügyi kockázat megelőzése, hogy valamit tennünk kell a testünkért, és nem csak a magunkért, hanem a másiknak az egészségért is. Valahol ebből megérezhetjük ennek a fontosságát. De tényleg, ha majd elmúlik ez a járvány, mert el fog múlni, előbb vagy utóbb. Azt szeretnénk, és azért imádkozunk, hogy minél hamarabb múljon ez el. És igen, lesz kihatással a gazdaságra, és lesznek feladataink. Egy ideig kizökken, még akkor is majd, ha elmúlik már a járvány, az életünk a mindennapi vágányából, és újra hosszú időnek kell tenni, hogy visszatérjen minden, ahogyan előtte volt. De hát akkor minden rendben lesz. Ha elmúlik és áteszünk rajta, akkor már rendben kerül újból az életünk. Isten arra figyelmeztet, hogy nem az a legnagyobb baj, hogy járvány van, hanem az, hogyha a lelkünk, a szívünk nincs rendben. Mert ez ennél is fontosabb. Értjük? Egy járvány figyelmeztethet arra, hogy nem ez a legfontosabb. Azzal, hogy a testünkért mennyi mindent megteszünk, mennyi mindent annak a biztonságáért, nem kéne ennél sokkal többet megtenni a lelkünk és a szívünk biztonságáért. Az, ami nem csak erre a földi életre szól, hanem örök életre. Nem kéne odafigyelni a mindenható és teremtő Istenre, aki állandóan ezt szeretné nekünk üzenni, csak elengedjük a fülünk mellett. És úgy teszünk, mintha csak testünk lenne, és a lelkünk valahol másodrangú vagy harmadrangú lenne, miközben pont a lelkünk boldogulását keressük. És azt hiszük, hogy ha egészség van, akkor minden van. Nincs minden, ha egészség van. Nagyon fontos az egészség. Az Istentől kaptuk a testünket. Ő ismeri, ő teremtette minden egyes porcikáját, a védekezési mechanizmusát is. Tőle kapott ajándék a testünk. De nincs minden rendben, ha az egészségünk rendben van. Ha meg tudjuk magunkat óvni, akkor van minden rendben, hogyha a lelkünk rendben van. És szükségünk van arra, hogy észrevegyük a lelkünk, a szívünk kórokozóit, mert azok nem vírusok. Ezért figyelmeztet Jézus arra, hogyha mindent megteszünk a tisztaságért, ha bár itt nem egészségügyi tisztaságról volt szó egyáltalán, hanem ilyen vallásos tisztulásról, olyan cselekedetekről, amiben belekapaszkodunk néha. Hogyha megtesszük, elmondjuk azt az imádságot, vagy éppen valahol megjelenünk, akkor talán az Isten is majd bennünket elfogad. De Isten nem a mi cselekedeteinkért fogad el bennünket. Nem azért, amit én teszek, hanem azért, amit ő tett, hogy eljött közénk, vállalta az emberlétet, a megaláztatást,
egészen a keresztig, a halált. Érted és értem. Ez az, ami a legnagyobb szeretetet mutatja. És ez az, ami megmenthet. Nem az, amit én teszek, hanem amit Isten tett, értem. Ez az, ami a lelkemet megmentheti. Hiszen szükségünk van arra, a boldogulásra, ami egyébként mindegyikünk keres. És ez az időszak különösen figyelmeztethet bennünket, hogy Istennél találjuk meg. Mi az, ami igazán problémát okoz az életünkben? Nehézségeket adja. Azon kívül, amit most átélünk, hogy vannak betegségeink és nehézségeink. Nagyon sokszor pont az elvárásoknak való megfelelés. Jézushoz most úgy jönnek oda, hogy ti miért nem? Miért nem úgy, ahogyan mi? Mi ennek az oka? Az elvárások azok nem bűnös dolgok. Teljesen természetes, hogy vannak nekünk is elvárásaink, másoknak is. Ezt Istentől kaptuk. Erre lettünk teremtve, hogy meg tudjunk fogalmazni elvárásokat, és mi magunk is tudjuk-e szerint élni. De ez csak az egyik része. Másik része az, hogy tudunk mi emberek olyan elvárásokat is támasztani, ami embertelenek, embergyilkosok, amik tönkreteszik akár a saját életünket, másoknak az életét. Önző elvárásokat, amiben azt hiszük, hogy nekünk jó lesz, de közben másokat talán megnyomorítunk. Tönkreteszünk, kihasználunk. Ezért nem mindegy, hogy milyen elvárásoknak felelünk meg. Gondoljunk csak el, ami egy mai példa, amikor fiatalok szeretnének megfelelni azoknak az elvárásoknak, amit látnak a médiában, hogy hogyan kell kinézni, milyen karcsúnak kell lenni, vagy hogyan kell egyáltalán látszatni, és megpróbálnak olyanok lenni. Tönkre tehetik teljesen az életüket. Olyan elvárások, amik kívülről érkeznek. Ezért a legbölcsebb ebben, hogy nagyon tudjuk megkülönböztetni az elvárások közül, amik felénk érkeznek, hogy mi az, amit bátran fel kell vállalnunk, ami szerint élnünk kell, amik helyesek, és mi az, amik tönkre tehetik az életünket. Amit egyszerűen nemet kell mondani rá. Akkor is, hogyha mások számára, vagy a bizonyos körök számára, környezetünk számára, ez nem teljesen elfogadható. Nemet mondani a rosszra. Azokra az elvárásokra, amik tönkre tehetnek bennünket, bátran. És ezt akkor tudjuk megtenni, ha odafordulunk az Istenhez. Hogy segítséget kérjünk. Mert a legnehezebb dolog az, hogy bennünk keveredik a jó és rossz tudása, nem mindig tudjuk azt, mi eldönteni, hogy mi a helyes és mi a helytelen. Ebben is segítségül ad nekünk, segítséget hozott számunkra Jézus Krisztus. Ezért foghatjuk a kezünkben Isten igéjét, hogy pontosan tudjuk azt, hogy mi a helyes és a helytelen. Hogy Isten lelkét elküldte közénk, hogy bátorító, vigasztaló, de egy ilyen iránymutató is legyen számodra és számomra, hogy tudjam azt, hogy minek kell megfelelnünk, és minek nem. Mi az, ami az Isten előtt helyes, és fölvállalom, és mi az, amire azt mondom, hogy nem. Uram, ez nem jó. Tönkretesz. Jézus most erről beszél. Szóval nem kívülről érkezik hozzánk a rossz. Pedig mi szeretnénk arra fogni, hogy azt tesz bennünket tisztátalanná, ami kívülről érkezik hozzánk. Mások. Azt mondja, hogy ez belülről indul el. Mert ott lappang a bűn a szívünkbe, ott suttog a kísértő. És ezért fontos az, hogy megtisztuljunk. Jézus azt mondja, hogy onnan a szívből indulnak el minden gonosz gondolat. És igen, azt tesz engem rosszá, gonoszszá, tisztátalanná, és abból kell nekem megszabadulni. Egyszerűen tönkre teszi az életünket. Sokkal inkább, mint egy betegség, egy járvány. Az is, de az csak a testünket. Ez pedig a szívedet és a lelkedet. Ezért annyira fontos, hogy minden féltve őrzött dolognál jobban őrizd a szívedet, a lelkedet. Mindennél. A testedre való figyelem és védekezés mindig juttassa eszedbe, hogy a lelkemre még jobban kell figyelnem. Ha kezet mosok azért, hogy másokat ne fertőzzek meg,
és én magam se legyek fertőzött, akkor a lelkemet is meg kell mosni naponta. És ez Jézus Krisztus által lehetséges. Erre nem kapunk sem a gyógyszertárban, sem más boltban olyan szert, ami segítene. Emberi tanácsokat sem, de Istennél van megoldás, hogy a lelkünk megtisztuljon, és ott belül legyünk egészségesek. Nem külső tényezők fognak tönkretenni, hanem hogyha hagyod, hogy a szívedben ott legyen a rossz, az istentelenség. Olyan, ami nem az Isten akarata szerint való. A szívem állapota a legfontosabb. Hogy is mondja Isten igéje? Mit használ az embernek, ha az egész világot megnyeri? Mindent. A lelkében pedig kárt van. Vagyis tönkre megy a lelke. Elveszik. Mit adhat az ember váltságdidő a lelkért? Akármennyit dolgozok, akármilyen kincsem van, a lelkemet nem tudom kivásárolni a gonoszságból, az ördög hatalmából. Egyedül Istennek volt lehetőség és ára arra Jézus Krisztusban. Ő megfizette ennek az árát. Ennek egy igaz ember halála volt az ára. Hogy én szabad lehessek, mert addig sohasem leszek szabad, és sohasem leszek biztonságban, amíg Jézus Krisztus nem az enyém. Amíg ott nem él a szívemben és a lelkemben, és ki nem tudom mondani, hogy Uram, Te vagy az én megmentőm és szabadítom. Te vagy az én gyógyítom. Igen, Ő az én gyógyítom. Jézus nagyon határozott ezzel a témakörrel kapcsolatban, a test és a lélek összefüggésében. Azt mondja, hogy a bűn tönkre tehet. És mond egy nagyon érdekes, félreérthető dolgot. Azt mondja, hogy ha megbotránkoztat téged az egyik kezed, vágd le, mert jobb, ha csonkán mégy be az életre, mint ha két kézzel mégy a gehennára az oltatatlan tűzre. A tanítványok értették, és később a gyülekezet is nem azt jelentette, hogy tényleg a kezemet kell levágni, hiszen pont arról beszél Jézus, hogy nem a kezem tesz tisztátalanná, hanem a szívem, a vágyaim. De nagyon jól mutatja, amit Jézus mond példázatként, hogy milyen erőteljes hatása van a bűnnek. Hogy lehet, hogy egészséges vagyok teljesen, mindenem megvan, és mégis a lelkembe kárt vallottam. Mégsem tudok Isten előtt kedves lenni. Mégsem várhat rám ott a mennyben Jézus Krisztus, elkészítve azt a helyet, amit az övének készített. Mert én nem foglalkoztam vele. Nem hívtam segítségül, nem hívtam be az életembe, és nem őt követem. Jézus mond egy példázatot, amikor egy gazdag ember, egy elég okos gazdag ember mindenét biztosította a jövőjére. Mert volt elég termése, jól ment a gazdálkodása. És akkor Jézus példázatként elmondja, hogy az éjszaka meghal. Még az éjszaka elkérik a lelkedet. Mi lesz veled? Meg kell állnunk majd Isten színe előtt, és igenis számot kell adnunk az életünkről. De Isten nem számon kér egyszerűen, csak előbb ad. Ahhoz, hogy számon kéressen. Kaptuk az életünket, a testünket, az egészségünket. Kaptunk rengeteg napot az életből, lehetőségeket, és kaptunk még nagyobb dolgot, Jézus Krisztust, aki a lélek által most is itt van közöttünk. Kaptuk őt, hogy az életünk teljes lehessen. Hogy nem mondhassuk azt majd Isten színe előtt, hogy Uram, de ki segített nekünk? Nem volt emberem. De igenis, Jézus Krisztusban eljött a te embered. Eljött az, akire egyébként szükséged van, akivel együtt tényleg áldott lehet, és boldog az életed. Nem úgy boldog, mint ahogyan a saját eszem gondolná, hogy minden tökéletes, a testem is, az állapotom, rengeteg pénzem van, hanem úgy, hogy tényleg minden az enyém, amit Isten elkészített. Azok a mennyei kincsek, amik nem csak ott a mennyben várnak rám, hanem most itt a földi életben. Hogy is kezdtük, mire van szükségünk? Szeretetre, erőre, józanságra, békességre, türelemre. Na, ezek az Istennek azok a kincsei, amelyek a legnagyobbak, amik
őket nem lehet, még csak az egyiket sem megvenni pénzen. Hiába van az a fajta boldogság, hogy pénzen van. De ezekre van szükségünk. És Jézus Krisztus ezt hozta el. Adja meg az Úr, hogy a következő napokban, amikor a veszélyhelyzet még csak erősebb lesz, hiszen hétfőtől már az iskolák is bezárnak, távoktatásra térnek át, rengeteg szülőnek ez kérdést merül fel, hogy hogy menjem, hogy oldja meg akár csak a gyermekeinek a vigyázását. Sok-sok feladatunk lesz ezzel kapcsolatban. Vigyétek tovább Isten szeretetét, amit tőle kaptatok, az ő áldásával és erejével. Amen.